Esni fog? Hát, tudja a fene. I will never forget this weekend, Dad. That's the Sose spirit. fogom elfelejteni ezt a hétvégét, Smile, apa. Don. Mosolyog! Nagy mosoly! Okay, got Ah! it. I'm gonna Megvan. take some pictures, okay? Just be careful. Lövök The pár camera's fotót, older than oké? you are. Legyél óvatos, ez a kamera öregebb, mint te. Wow! So pretty! Opa, madárke! Bom! You're right, Dad. It's starting to clear up. Still freezing, though. Még mindig nagyon hideg van, de legalább már kezd tisztulni. Mit kell ott fotózni? Nem tudom, mindent lefotózunk. Miket lehet még? Lefotózzuk a botot. Definitely should not have drunk Oh. all that coffee. Ha! Hold still while I take a picture of you. I Jó. definitely won't be moving. Apa szétdobja a Are you done pisit. yet? Does it sound like I'm done? Nothing quite like being outside. Semmi nincs semmi nem mérhető ahhoz, mint a szabadban pisilés. Vagy Hey! igen, tehát That's a keeper. ezt megtartjuk. Bizony. Lefotóztuk, ahogy a puszi I'm pisál. just saying. I'm not always gonna be here, Don. You'll need to remember this stuff. Csak if you mondom, want to nem survive. leszek mindig itt. I'll be fine, Meg kell Dad. tanulnod, hogy You kell know who else thought he túlélni. was gonna be fine? Some guy who died. Don, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out? To tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. Nem volt itt már 20 éve. Last time I was with my brother Calvin. Legutóbb testvérével Calvinnal volt. Az egy jó kirándulás volt. Á, Your grandpa Sven taught us how to fish. How to build a fire. nagypapát Sven tanult meg, hogy hogyan mi ez, horgászunk, hogyan Found an építsünk old tüzet, log. vagy Don, don't you think rakjunk you could tüzet. find something more interesting to photograph? Nem tudnál valami érdekesebbet találni, amit lefotózhatsz? Hát biztos. I bet if I could remember where that trail was, we'd spot a buck for you in no time. Biztos vagyok benne, hogyha emlékeznék, hogy hol volt az az út, akkor Give me a találnánk minute to neked check egy, the map. nem tudom mit. Adj egy percet, lecsekkolom a térképet. Ah. Eddig mindent is lefotózunk. Opa! Good eyes, Don. Ah! Before you take Hát the azt shot, hiszem, I'll take a picture of it. ez ilyen flashbang semmilyen játékban nincsen. Na, mit kell fotózni? Dad, Ó, I... a kislány. Turn off your imagination. Lélegezz, kapcsold ki az elmédet. Koncentrálj a célpontra. Let me get behind you. Ha, hagyd menjek mögét. Do I have to do this? Muszáj ezt Don, tennem? You don't have to do anything. Nem kell If you semmit se wanna csinálnod. survive, you'll need De to be hogyha túl strong. akarsz élni, keménynek kell lenned. Now keep yourself squared up, elbows down, like we practiced. Vállak le, ahogy gyakoroltuk, és amikor kész vagy, figyelj! Hopp! Pú! Great shot, Don. A VPL durrant. Meg a kamera is. A kislány ott sír fönt, mi meg lövünk egy selfit. A kislánnyal, ahogy ott sír. Még. Proud of you, Don. Büszke vagyok Remember rád. that, okay? Mindig emlékezz rá, oké? Okay? Ja, várjál, oda kell menni, mire készül a kép. Jajjaj. Várjál már. Kicsit a Jeffrey Sorry, Dahmeresek. Don. Just gotta reset the timer. Apa, bocsi, újra kell indítani. Na, megyünk! Futunk, várjál. Bele tudok állni abban a kamerába? Bocsánat. Hang on, kiddo. Just trying to get a shot of the two of us Jó, together. most már megcsinálok. Oké, futunk. Fasz a képet lövünk ketten együtt, ott fent, fókuszba vagyunk, meg minden, menj már! Úgy. Dad, it's twitching. Ó, apa It's totally normal. mozog. Just Ez focus teljesen on the camera. normális, Try csak not figyelj a to- kamerába. Dad!
Kapta! Kapta! Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me. Az összes sztori közül ez az, amit kívánok, hogy anya bárcsak elmondott volna. Hát azt hiszem utána anya nem ment vadászni többet. Na most már mehetünk tovább. Titkos lyuk. Jaj, Istenem, After ez Sam a died, játék. my mom and Miután Edie Sam got really meghalt, close. They both lost a lot. Az anyukám és Idi nagyon közel került egymáshoz, mind a ketten sokat vesztettek. Gregory! Na itt van a kisfiú, aki majdnem 2 évet le tudott élni ebbe a családba. Ő a rekord meghalt gyerek. Fú, hallod, azért az komoly. Itt voltak 3-an. Egy se él most már egyébként, most már egy se él, tehát hogy... De hogy így... I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet Ja. Itt van Gus, aki 13 volt, meg Gregory. Na nézzük, hogy sikerült ilyen sokáig élned, haver? Mizu is veled? Anyakönyvi kivonat, vagy mi? Ja nem, elválási szerződés, az jó. Dear Kay, do you remember the Kedves way Kay. Gregory used to laugh? Emlékszel, ahogy Gregory nevetett, amikor azt hitte, hogy egyedül volt? Mint hogyha valami vicces történt volna, amit csak ő látott. Aha, a B-kuci. I think he saw things the rest of us don't. Azt hiszem látott dolgokat, amit mi többiek nem. Aha, mit kell csinálni? Hoppá! Ó! Én vagyok a béka! Gregory! Öljünk meg egy közel 2 éves se gyereket! Gregory, it's time to... Ó, vége a fürdésnek, Gregory, Come ideje. on, sweetie. Várjál! Hello? Nincs vége a fürdésnek! Hello! Sam, I told you I don't want to talk right now. Sam, már elmondtam, hogy nem akarok beszélni most. I wonder what Oh. he saw. Gondolkozom, vajon mit látott? What his world was like. Milyen volt az ő világa? Easy kacsagyűjtés. Leverjük a Gregory feliratokat. He reminded me so much of Calvin. Annyira Calvinra emlékeztetett. Oh, Lost in his imagination. elveszve a képzeletébe. Whatever it was he saw, Bármit is sure látott, made him happy. az biztos, hogy boldoggá tette. A gang! A gang megérkezik a kádba! Let's go! Hoppá, várjál, arra meg lehet pattanni. Ugorjunk csak fölre. Hoppá! Azaz, jönnek mindenkik! Woo! Gyerünk még! I know Az it is makes kell. sense. Tudom, milyen bután hangzik, But I worried about a baby being too happy. de azon aggódok, hogy egy baba túl boldog volt. Feel him slipping away. De éreztem, ahogy elcsúszik tőlünk. Sorry about that, Gregory. I know you did everything you could. Bocsi, Gregory. Tudom, hogy megtettél mindent, amit Maybe if I tudtál. hadn't called that night. Talán, hogyha aznap éjszaka nem telefonáltam volna. Damn it. Ó, Hold on, I don't want Gregory to hear this. várjál, nem akarom, hogy Gregory ezt hallja. Kezdődjön a I wish you buli! had told us Kívánom, what hogy he saw. vagy bárcsak elmondhatta volna nekünk, hogy hogyan látta a világot. Vagy a világot, amit ő látott. There's so much I don't understand. Oké, olyan sok minden van, amit nem értek Gregoryval kapcsolatban. About everything. Mindennel kapcsolatban. Fürödtünk egy jót! But I know what happened wasn't your fault. Tudom, ami történt, az nem a te hibád volt.
sure he's happy. Biztos vagyok benne, hogy boldog. He'd want you to be happy too. És ő is azt akarná, hogy boldog legyél. Sok szerencsét, Kay. Szeretlek, Sam. Hoppá, várjál, úristen, a Sirim fölkelt. Oh, mi a fasz? Hallod, itt rám kiabál, ez traktor geci telefon. Oh. Jézus fasza. Ó. Oh. Kurva anyádat. Oh. Fú. Ezt szart is belém ragasztotta. Na jó. Meg most már tudjuk, hogy Gregoryval is mi történt. Hát fürdött egy jót. Na, maradjunk annyiba. Teamwork. Ó, micsoda ilyen tűzoltó Rudi. Respect. Nyomod? Na nézzük Gusszal mi történt. Még egy halál. A poem for Gus, who always said the wedding Egy was a vers bad idea. Gussnak, Our aki father mindig never azt hit us mondta, hogy kids, at least not very hard. Before the day my brother said with teenage a disregard házasság that rossz he'd be ötlet. dead before he'd see a wedding in our yard. Az apukánk sose ütött meg minket gyerekeket, legalábbis nem nagyon erősen. Az előtt a nap előtt, amikor a testvérem azt mondta, ilyen tinédzseres elutasítással, hogy halott lesz, mielőtt látna egy esküvőt az udvarunkban. Hoppá, szedjük a betűket. Figyeled, itt van a fem. Megvan az összes betű. Nyomjuk. Hoppá. He? Jajjaj. Húha, várjál, ennek az irányítása furi. My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm Apa persze inside his rávette, heart. hogy jöjjön, de Gus messze állt, csak reptette a sárkányát, és a szívébe rejtette a vihart. I tried to talk him out of it, but though he Próbáltam never met kibeszélni belőle, me, we don't need a stepmom, were the words that I de azt mondta, hogy nincs szükségünk egy mi ez? Egy stepmomra. Ezek az egyetlen szavak, amikre emlékszem. Mi ez, egy ilyen pótanyukára, vagy mit tudom én. Aha. Miért hoz le az életről? Mi bajod ezzel a játékkal? Ez tökéletes. Szóval a Gusnak nagyon-nagyon nem tetszett, hogy apuci újra megházasodott. De hogy így nagyon-nagyon nem tetszett, hogy újra megházasodott apuci. Hát mindenki meghal egy kicsit. Jó van, az belefér néha. Néha megesik az ilyesmi. Jaj. Ja, hogy... Oh. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. Amikor eljött az But idő a Gus képekre... declined, and as a sign held up his middle finger. Az igen, apa kérte, vagy parancsolta, hogy menjen oda, de Gus elutasította, vagy elutasítás jeléül feltartotta a középső ujját. Kedves tőle. The wind picked up, and panicked geese appeared A and szél went. feltámadt. But all the humans did that day was go inside the tent. Aha. De minden, amit az emberek tettek, az az, hogy bementek a sátrakba. The rain came down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had crudely made. Ó. Az eső elkezdett szakadni, de senki nem gondolta volna
hogy a természet el fogja pusztítani a sátrakat, amit apa nagy nehezen csinált. Hoppá, aha. The thunder sounded much too close and full of angry power. But all my father said to this was, make the music louder. Ó, jaj. Aha. Tehát, hogy a vihar túl közelének hallatszódott, és teli haraggal, de apa erre csak annyit mondott, hogy csavart fel a muzsikát! Hát itt baj lesz. Kívánom, hogy... Wow! Aha! I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone, just you, the wind, the sea and foam. But I didn't. Until we found you. Bárcsak azt mondhatnám, hogy gondoltam rád aznap, de nem, amíg meg nem találtunk. Hí, apukém. She never Szóval talked őt about it, elvitte a but szél. Mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus. Ő nem szarozott. Hát, jó, hát amúgy... Ez a játék ilyen, itt mindenki meghal, ez erről szól. Ez így szép. Hát na, neki nem tetszett az esküvő, úgyhogy... meghalt. Ó, itt van lépcső fölfelé. America! Ja nem lépcső van fölfelé. Határozottan nem. Jó, majd szólok. De ez nem olyan depis játék. Ez egy kurva jó játék. Ez egy fura játék. Anya fölment ide, miután meghaltak a tesók. Akkoriban ez volt a legtávolibb, ahova tudott menni tőlük. Ó, aha. Van itt egy ilyen kis félemelet, szóval itt lakott anya. Itt vannak a tesók, meg a Biblia. Religion was another thing my mom never talked about, but I think it helped her a lot after her dad died. A vallásról se beszélt, de szerintem sokat segített neki, miután meghalt az apja. Hát lehet. Hűha. Ez mi? She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Ó, aha. Szóval valahol messze épített házakat, ahol megismerkedett az apukámmal. Sanjay-jel. Az igen. A szőke lány meg az indiai boy. Hogy nyomják? Fly to India. Aha. Ment. Megismerkedett Mr. Tech Support-tal. Ó, és itt le lehetne csúszizni? Hát, próbáljuk ki. Nem csúszizunk, terhesek vagyunk, álljál le, te nő. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Aha, az anyukám kiköltözött Indiába egy héttel, diplomázás után, és munkát kapott, mint angol tanár. Louis egy évvel később született. Hát ez pont úgy néz ki, mint onnan le lehetne esni és meghalni. Meg hát igazából úgy minden ezen a házon úgy néz ki, mint onnan le lehetne esni és meghalni. De jó kurva magasan vagyunk. Amikor apa meghalt, nem tudom, vagy nem hinném, hogy anya tudta, hogy hova menjen. Dawn. Na, menj már fölfelé, hallod? I'm sure Edie was happy to have her back. Na, most mi van? The house had Hallod? to get a little bigger, Mi történik? but Edie was used to that. Jaj, a háznak nagyobbnak kellett, hogy legyen, de Edie már hozzá volt szokva ehhez. Hát nem tudtam elolvasni rendesen, mi volt ott. Edith, Milton, Louis, Dawn. Vannak a gyerekek. Azért amúgy milyen kis vibe-os ez itt, nem? Itt tök magasan, meg minden. Fények. Kurva menő. Na jó, ez... And for a while, things were good. Almost Egy normal. ideig minden jó volt, majdnem normális.
az valóban más. Itt iskolát tartotta anya a gyerekeknek? Vagy az indiai boly volt? Az igen. Louis Rules. Wow. So cool. Edith Louise Milton. Ja, úgy But it tűnik, didn't hogy last. nem tartott sokáig. Miss Finch. Úgy tűnik, hogy anyuci iskolát rendezett a gyerekeknek, itt vágod? Az mennyire komoly. Építesz egy osztálytermet a házad tetejére, hogy a gyerekeidet otthon iskoláztasd. Odin Finch. By Edith Finch. Oh, még projektmunkák is voltak, vágod? Hát nagyon nyomták neki. Great job. Nagyon durci. Itt is a Holy Bible, Holy. Megyünk tovább. Na nézzük. The beginning of the end was Milton's 10th birthday, when Edie gave him a castle. Aha, a vég kezdete Milton 10. szülinapja volt, amikor Edie egy kastélyt adott neki. Wow. Nem, itt jelenleg nem esik az After Milton eső. disappeared, Bár the nem only tudom, thing lehet, he hogy left nem behind hallom. was a room full of paintings. Milton eltűnése után az egyetlen dolog, amit hátrahagyott, az egy szoba tele festményekkel. Menő szoba. Nézzünk csak szét. Komoly, lesz itt még hova menni azért. Az lesz szerintem a bejáratunk. Yep. Na menjünk, nézzük meg mi van Miltonnal. Hogy? Hát nem tudom mire gondolsz, de ki tudja. Itt ezek a történetek annyira nem kiszámíthatóak szerintem. Na nézzük. Húzzad! Gyerünk! Na nézzük mi lett Miltonnal. Milton Finch in A varázslatos... mi az? Ecset. Jajjaj. Az igen. Milyen komolyba tolta a kisrác. Az igen, hallod, egy ilyen pörgetős könyvben egy pörgetős könyv. Festett egy ajtót. Wow. Damn. Az deep. Festett egy I was ajtót four és when Milton disappeared. bye. 4 éves voltam, amikor Milton eltűnt. Az kom. Csak így. Goodbye. Amúgy kurva menő ez az ilyen kis flipbookos cucc, de... Hát ja, Mom spent months searching for my brother. Then she anya sealed the doors. hónapokat töltött azzal, hogy megkeresse a testvéremet, aztán bezárta az ajtókat. Whatever Milton had found in the house, Mom didn't want Bármit it is getting out. talált Milton a házban, anya nem akarta, hogy kijusson. Mik ezek az emberek, te? Nagyon brutkó. Mom definitely blamed Edie, but I think Louis blamed himself. Anya biztosan Edith hibáztatta, de Louis szerintem önmagát. After he graduated, he just spent more and more time in his room.
Miután until Mom leérettségizett, got him a job at the cannery. egyre több és több időt töltött a szobájába, amíg anya nem talált neki munkát a konzervgyárba. Azt hiszem a cannery az konzervgyár Everyone was lesz. hoping to stay out of Lewis's room. Mindenki azt Except mondta, hogy Lewis. maradjak távol Louis szobájától, Louison kívül. Az igen. Várjál, hogy tudunk bejutni Louis szobájába? Ez lesz az. Hallod, egy hajó volt a szobája? Vagy ez mi akar lenni, hallod? Egy hajó a nem tudom hanyadik emeletén egy háznak. Ezek az emberek, ezek bolondok voltak teljesen. Az Louis szobája, az már, Ragaman, az Lewis's room smelled itt nagy a vibe. very familiar. That part of him lived on. Louis szobája nagyon-nagyon ismerősen, hogy is mondjam, szagzott. Ez a része tovább élt. Nem akarok kimenni, mit csinálsz? Hallod? Csak megfordultam. Jó, te hölgyike. Na szóval. Aha, oda Lewis néz. and I spent a lot of time playing games together, but he was surprisingly bad at them. He died a lot. Louis és én sokat játszottunk együtt, de meglepően rossz volt benne, sokszor meghalt. Hát, igen, figyelj, igazából úgy tűnik, hogy az életben nem volt annyira rossz, mert ott csak egyszer halt meg. Bocsi, muszáj volt. Az igen, micsoda dual monitor setup, hallod? Sís, ilyenem nekem nincsen, bolond. Hát ez nagyon kemény. Na nézzük, Louisból mi maradt. Egy kis, egy gram, vagy egy teker cigi, vagy valami. Mi ez? Dear Mrs. Finch, Kedves as Miss Lewis's Finch. psychiatrist, I can understand your Oh. desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly Januárban after we kezdődött convinced a your son to probléma. seek treatment for substance abuse. Uh, Newly sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. aha. Szóval miután leállt a He kept drogokról, working at the cannery, rájött, hogy mennyire monoton az élete. but he Dolgozott withdrew tovább part of himself. a gyárba, de visszafogta egy részét önmagának. In our sessions, I saw the same behavior. Ugye ez a pszichiátere Louisnak. Az alkalmainkon, vagy a megbeszélésenkor mindig ugyanazt a viselkedést His mind érzékeltem. began to Az elméje elkezdett... Várjál? wander. Elkezdett kalandozni. I asked him to describe it. Megkértem, hogy írja le nekem. He said he started small, Kicsiben kezdte, azt mondta. imagining a labyrinth. Egy labirintust képzelt el. He'd feel his way about. Tudta, hogy merre jár. Then something moved. És Bats akkor valami megmozdult. Denevére. and toads. És varangyok. Egyébként egyszerre kell játszani a vasdal, meg egyszerre az egeret mozgatom és csinálom a And halazást. things that have not names. És dolgok, amiknek nem volt nevük. He knew it was all in his head, Tudta, hogy ez mind a fejébe volt, but he took it very seriously. de nagyon komolyan vette. I had hoped he'd find himself. Reméltem, hogy megtalálja magát. Vagy magára talál. But he found something more. De valami többet talált. Wow, most már 3D-ben nyomjuk. I worried about him then. Aggódtam felőle, vagy miatta. Daydreaming at the cannery, Álmodozik I spoke with his boss. a konzervgyárról. Beszéltem a főnökével. But he said Lewis had become a model employee. De azt mondta, hogy Methodical, Louis tireless, focused. igazából példamunkás lett. Fáradhatatlan, mindig fókuszált,
ő volt a Like a tökéletes whole new munkaerő. Lewis. Mint egy teljesen új Louis. So I let him go on. Szóval hagytam, hogy folytassa. Hoppá! I even encouraged him. Sőt, még bátorítottam is rá. It seemed very promising at first. Nagyon ígéretesnek tűnt először. He told me Ucsi! he'd made a new friend. Azt mondta, hogy szert tett egy új barátra. On the edge of a city he named Louis Topia. Egy város szélén, amit elnevezett Louis-tópiának. Ó, figyeled, ahogy a halazást csinálom, úgy tudok menni is. He built the city up slowly, brick by brick. Lassan építette föl a várost, tégláról Then he made téglára. musicians. És csinált zenészeket. And songs for them to play. És zenéket nekik, amiket játszhatnak. Micsoda He vibe talked van. about starting a band. Beszélt arról, hogy kezd egy bandát. And he was always humming something. Mindig dúdolt valamit. Every day his imagination grew stronger. Minden nap a képzelete erősebbre nőtt. He no longer spoke at the cannery, Már nem is beszélt a konzervgyárban. but his chopping was as reliable as ever. De a vágása olyan megbízható And volt, one mint day it struck bármikor. him És egy nap megütötte őt, that all the cheering crowds, hogy Even the mind stones under az his feet. őrjöngő tömeg, meg a kövek a were all lába in his alatt, imagination, ez so mind he a could do fejébe whatever he volt. wished. Szóval azt csinálta, amit akart. He held an election for mayor, Tartott egy szavazást elnöknek, and he won. és megnyerte. They Sheesh. begged him to stay, but his mind was already Könyörögtek wandering. neki, hogy maradjon, de az elméje már új It became a kalandokon game járt. for him. Egy játék lett neki. Hallod? He'd conquer a city, then immediately push on. Elfoglalt egy várost, és rögtön ment is tovább. New Louisville. Új Louisville. Jajjaj, már közben... St. Louis. Szent Louis. He Louis, started Louis. drifting away from our reality. Igen, hát így elcsúszott a valóságtól. Eltávolodott tőle. Minneapolis. Until one day he forgot to Minneapolis. go home from the cannery, Amíg egy nap elfelejtett hazamenni a even as his konzervgyárba. mother pleaded with him. Még Part of akkor is, Louis kept sailing on. amikor az anyja könyörgött neki. Louis egy része hajózott tovább. Baszki. Csóri becsavarodott a In Louisville, hiánytól. he heard rumors mi az of a... Egy helyes hercegnőről queen. hallottunk rumorokat. Megyünk a hercegnőért. The queen was on her own quest for A királynő a maga kis kalandján volt, hát ilyen szerpentinek ért. sinister serpents. Bizony. Wow. Nem baj, akkor is megszerezzük a királynőt. He followed the sound of her Követtük a hangját az ő elektromos gitárjának. electric sitar. Vagy nem is gitár, szitár, vagy nem tudom, ez mi lenne magyarul. Nyomjuk! Micsoda királynő, ezt hallod? His chase led him to a golden palace east of the sun and west of the Jó, moon. aha. Arany palotához vezette őt ez a keresgélés. Even then, his logic remained sound. Hallod, már nem is látszik semmi se a gyárból. Vágod? Semmi. Ott a királynő.
Gyere vissza, királynő! He knew the world was all in his imagination. Várjál, csinálom közben a halasat is. Ez nagyon, nagyon nehéz egyébként, esküszöm, hogy így egyszerre a kettőt kell nyomni. Tudta, hogy ez mind a fejében But he van, was so hallod? proud of having created it. Tudta, hogy ez In mind a his fejében own van, de eyes, olyan büszke he'd volt, become hogy ezt ő something greater than a hozta king. létre. A saját szemében valami nagyobbá lett, mint egy király. Hallod, hogy... figyeld meg, milyen trippiek vagyunk. Nagyon komolyan nézem ki. For someone who'd never known success in the real world, I think it was Valaki, aki sose overwhelming. ismerte a sikert a And then it való struck him világba, ez that the túlterhelte real őt, Lewis és was not the megütötte, one chopping salmon, hogy but the one climbing the steps of a golden palace. az igazi Louis az nem az, amelyik a lazacot vágja, hanem az, amelyik megmássza a lépcsőit az aranypalotának. Hát a faszi teljesen elvesztette önmagát. Teljesen elvesztette önmagát. My imagination is as real as my body, he told me. Az elképzelésem olyan valós, mint a testem, azt It mondta. was hard to argue with him. Nehéz volt veszekedni vele. Ez már nem tűnik olyan aranypalotásnak. Nem tudom, ti hogy vagytok vele. Itt a szekrényünk. Aha. A Nintendo Switch. He began to forget the world we know. Elkezdte elfelejteni a világot, amit mi ismerünk. I think it pained him to remember Lewis, the cannery worker. Azt hiszem fájdalmat okozott neki, hogy emlékezzen Louisra, a konzervgyári dolgozóra. Na most mi van? Király megöli Louist. He began to despise the man with a royal contempt. Elkezdte elítélni az embert ezzel a, nem tudom, felségi... Na, ez vagyunk. Hát... Ja, shit. Hát... nem volt jó I still állapotban. thought I could save him. Még mindig azt gondoltam, hogy meg tudom menteni. Hát Even szerintem after az... he said he was being crowned king over all the lands of wonder. Még azután is, hogy azt mondta, hogy meg fogják koronázni az összes földön a képzeletében. The palace would be packed with his companions. A palota tele lesz a kísérőivel. Ajjaj, baj lesz. Hogy örül mindenki? Juhú! Including the wise Calico who'd insisted on advising him. Igen, a bölcs Kalikó is, aki mi az? Mindenképp el akarta kísérni. Hát ez... Itt van baj a fejben. Na akkor jöhet a megkoronázás. Köszönöm, uram. His Köszönöm. queen Köszönöm. waited, holding his crown. A királynője várta őt a koronáját fogva. Oda néz a királynő. There was only one thing kis left to darab. do. Csak egy dolog volt hátra. Szóval, hogy ez egy méretes királynő, azt kell, hogy mondjam. Na, Bend Aha. down his head. tudod már mi fog történni? Már csak oda kellett hajtanunk a fejünket. Na, add a koronát rám, hölgyem! And the rest I think you know. Mrs. Finch, your son was a kind man who will be A missed by maradékot all of us who azt knew hiszem him. tudod, Mrs. Finch, a fiad egy kedves ember volt, akit mindannyian hiányolni fogunk.
My brother was really cool. I wish you could have met him. Nagyon menő volt a tesóm. Bár csak találkozhattál volna vele. Hú! Ja, hát az elvonási tünetek végeztek vele sajnos. On the way back from Lewis's funeral, my mom told me to start packing. Az úton visszafelé Louis temetéséről anya azt mondta, hogy kezdjek pakolni. Addig a napig várt, amíg el nem mentünk, hogy elmondja Edie-nek. Nem vagyok benne biztos, hogy könnyebbé akarta tenni az egészet, vagy nehezebbé. Azt kívánom, bárcsak maradtunk volna. De megértem, miért mentünk el. Ez lett volna az én szobám egyébként? Valamikor? My mom ended up leaving everything behind. Az anyukám végül mindent maga mögött hagyott. Még a 90. szülinapos cuccot is. Ez miért? Ez gondolom Finch. Aha. Finch is meghalt. Ó, itt van a kis cédulája. Csóri Finch. Ez mi? Valami ima. What happened that night had been coming for a long time. Ami történt aznap éjjel, az már régóta várt magára. Ó, ez lesz a mi szobánk. Talán hamarabb kellett volna, hogy megtörténjen. But it had to end one way or another. De vége kellett, hogy legyen egy módon vagy egy másikon. Minden, ami hátra van, az az, hogy elmondjam, hogy milyen volt az az utolsó este. Na nézzük, milyen volt az az utolsó este. Bedobjuk magunkat a régi ágyikonkba. Itt van a kis tollazatunk, és akkor megírjuk, mi történt az utolsó este. Edith Finch. That whole last day. Az az egész utolsó nap, Edith csak figyelt, ahogy pakolunk, és egy szót sem mondott. Egészen kajáig, amikor azt mondta, az utolsó esténkre együtt, és az utolsó, vagy az esténkre külön tőlünk. Edith, hagytam neked egy ajándékot, miért nem nyitott ki? A felnőtteknek most már veszekedniük kell. Aha, Edie nem akart elmenni. Edie nem akart elmenni, nem volt hajlandó. Minket meg elküldtek, hogy tudjanak veszekedni. Lekapcsolták már az áramot aznap reggel, de Edie-nek mindig volt bőven elég gyertyája. Amikor anya lezárta a könyvtárat, nem hinném, hogy tudott a másik bejáratról. Vagy arról, hogy Edie-nek volt hozzá egy kulcsa. Ó, aha. Az a dolog, amitől félsz, az nem fog véget érni, amikor elhagyod a házat. Hát igen, Edie oktatja az anyukánkat. De hát igaza van. Edithnek joga van, hogy tudja. A gyerekeim halottak a sztoriaid miatt. Az lesz a legjobb, hogyha Edith és én lelépünk ma éjszaka. Volt veszekedés, rendesen. Az idősek otthona küld majd egy kocsit érted reggel. Oké? Ó. Aha. A Finchek történelme, vagy története Edie Finch által. Kedves Edith, sok sztori van, amit bárcsak elmondhatnék, de csak egyre van idő. Ez arról szól, hogy mi történt aznap éjjel, amikor te megszülettél.
Aznap éjjel messzire ment a víz. Oh. Az első és az utolsó alkalom volt, amikor láttam a régi házat. Volt egy földrengés az óceán közepén. Ez volt a legalacsonyabb vízállás 1000 évben. Istenem, borzasztó szaga volt. Tudod, láttam azt a házat minden nap az életemben. Vagy az életem minden napján. De sose gondoltam volna, hogy vissza fogok menni oda. Amikor beült a köd, elvesztettem az utamat. Megfordultam. Elkezdtem látni dolgokat. Dolgokat, amikről elfelejtettem, hogy valaha is léteztek. De amikor láttam őket, olyannak érződtek, mint régi barátok. Aznap éjjel nagyon sok minden visszatért hozzám. Vagy talán én tértem vissza hozzájuk. Dolgok, amiket nem tudok megmagyarázni. Edith, what are you doing in here? De amit meg kell, hogy próbálj... Mom, you're gonna rip it. Let Ajaj, go. mit csinálsz itt? El fogod szakítani? Engedd el! I kicked and screamed, but Ó, rugdosódtam és kiabáltam, de anya beráncigált a kocsiba. I never saw great grandma Edie again. Sose láttam újra dédmama Edith. The next morning the van came to pick her up, but Következő reggel jött az autó, hogy felszedje, de addigra már after that we eltűnt. moved around a lot. Azután sokat költözgettünk. Woo! We both Szóval- tried to make the best of it. Mind a ketten megpróbáltuk a legjobbat kihozni belőle. A few years went by. Egy pár év eltelt. My mom didn't like to talk about it, Anya nem szeretett róla beszélni, but she started getting sick a lot. de sokat volt beteg. The rest happened pretty quickly. A többi nagyon gyorsan történt. Ó, baszki. Meghalt. She got better for a while, Egy időre jobban lett, and then she didn't. aztán már nem. Ó, And then I was alone. és aztán egyedül voltam. The last Finch left alive. Az utolsó Finch, aki életben volt. Anya Until I is found out meghalt. about you. Ameddig rá nem jöttem, I'm still hogy not te sure what is to tell vagy. you about all this. Nem vagyok, nem tudom még mindig, If we hogy lived mit mondjak forever, erről. maybe we'd have time to understand things. Ha örökké éltünk But volna, as lehet, it hogy is, lett volna I időnk think the megérteni a best we can dolgokat. do is De try to ahogy open most our van, eyes. a legjobb dolog, amit meg tudunk tenni, az az, hogy Appreciate megpróbáljuk how kinyitni a strange and szemünket, brief all és of this is. értékelni, hogy milyen furcsa és gyors volt ez az egész. This journal was supposed to be for you. Ez a kis írás, ez neked készült. But now I hope you'll never see it. De most már azt remélem, hogy sose fogod látni. I just want to meet you Csak szeretnék veled and tell találkozni. you all these stories myself. És én magam elmondani neked ezeket a történeteket. But I guess if you're reading this now, De gondolom, hogy ha ezt olvasod most, things didn't work out that way. a dolgok nem úgy sültek el, ahogy szerettem volna.
This is where your story begins. Itt I'm kezdődik a sorry I won't be there to történeted. see it. It's a lot to Sajnálom, hogy ask, nem leszek ott, hogy but I don't lássam. want you to be sad. Nagy that I'm kérés, de I nem want you akarom, to hogy be szomorú legyél, amazed hogy that én any of us elmentem. ever had a chance to be here at all. Azt szeretném, Good hogy luck. hogy csodálva, vagy hogy csodáld az egészet, hogy egyáltalán megvan az esélyed, hogy itt voltál valaha. Sok szerencsét. Aj, 18 évesen, miután világra hoztuk a gyereket, meghaltunk. Mint főszereplő. Sajnos nem sikerült mi magunknak elmondani a történeteket. És ennyi. Még mindig hihetetlen ez a játék egyébként. Nagyon durva. Saving, mit szévelsz már? Hát ez szomorú egyébként. Olyan fura az egész. Olyan... Nem tudom. Nem érződik annyira szomorúnak, nem? Tehát amikor így megy, meg ilyenek, akkor így olyan tragikus az egész, de hogy közben mégse azt érzed, hogy mennyire lehangoló, meg mit tudom én. Hát nem csoda, szerintem egyébként mindenkinek lesibbadt az agya, tehát hogy... Ezután kicsit pihentetni kell. Majd holnap suliba kialszod. Hogy hívják olyan a gyereket? Mi lett a gyerekünk neve? És az vajon meddig élt? Már olyan egész nagynak tűnt, úgyhogy lehet, hogy egy ilyen 5-6 éves kort megélt. Az már nem rossz egyébként, már a családi átlagon felül van. Ó, Istenem. Komoly. Kurva jó játék egyébként. Mindenképp az egyik kedvenc, tehát a kedvenceim kategóriába ez abszolút. Ha kell egy ilyen trippy, elbaszott, szomorú, érdekes, nem tudom, sajátos játék sztorival, meg ilyenek, ez top pick. Borzasztó jó. Itt van Barbara is, meg a kedves Mankó. Hát a kádas az nagyon durva volt. Az annyira groteszk egyébként, hogy az valami hihetetlen. Az egész, hogyha nem hívta volna föl az apuka az anyukát, akkor a gyerek nem maradt volna egyedül, és magára nyitotta a csapot, bemaradt, és miközben a játékokkal játszotta, hogy töltődött fel a kát, belefulladt. Tehát, hogy ez annyira elbaszott. hogy tényleg a Mollyval például, hogy konkrétan mi történt, mert a nagy részének, tehát érted, hogy mi történt. Mondjuk a Milton is egy olyan, hogy mit tudott volna festeni. Lehet, hogy festett valamit és leesett a házról. Még azt talán el lehet képzelni, hogy ugye, hogy nem tudom. De hogy tényleg például Molly hogy halt meg, hogy tehát, mi volt az, hogy tényleg megette magát, vagy mi éhen halt éjszaka, vagy nem tudom, az olyan furi. Azt lehet, hogy csak velem van a baj, és nem tudom kikövetkeztetni, és amúgy meg érthetőnek kéne, hogy legyen, de sajnos nem. Na, az Edith Finch csapat a vége.
Hát igen, mert igen, ott van egyébként, hogy 2003 ugye Milton, de hát ugye igen, ő rá azt mondták, hogy ő csak eltűnt. Nem meghalt. Na mindegy. Hát ez volt. Ez volt a játék. És most már akkor mindenkinek a képe bekerült ide. Edithnek a halálának az ideje még nincs itt, de mindegy. Bekerült anyuci is, meg akkor ott vannak a kis levéllel a családon kívüli tagok, ugye Sven, Kay, Sinjay vagy Sanjay. Ja. Már csak egy Craig kellett volna mellé. Na jó. Szerintem idő is van egyébként, hogy streamet zárjunk. Így majdnem 10 órakor. Mert aztán még ezt fel kell daraboljam, hogy aztán mehessen a jutbobra holnapra. Hát minden esetre szerintem kurva jó volt egyébként. Ja, fasza volt. Holnap még egy pénteken egy stream. Szombaton szerintem nem lesz, ha minden igaz nem lesz. Úgy tervezek, hogy nem lesz, azt mondom. Holnap stream. Hogy mit játszunk még, azt nem tudom, hogy őszinte legyek. Szerintem valamit kocsikázunk. Hogy pontosan mit, azt még nem tudom.